Na, hallóztok nézők! Mai nap elhatároztam, hogy följövök itt a 11. emeletre a lakásunknál. Remélhetőleg a hangot halljátok, és hát azért álltam most itt a kamera elé, mert vettem észre, hogy sok ilyen embernek, akiknek van blogjuk, azok nézettebbek, és nem tudom mennyire látszik a kamerában, de eléggé jól. Másról jöttem ide a 11. emeletre, és hát itt nem tudnak zavarni. Egyrészt azért jöttem ide föl. Másrészt kapok levegőt, mert ilyenkor, mikor megisz az ember 2 energitalt, hát kicsit már szapora a szívverés, és nem kap levegőt se. Mármint kap levegőt, de azért kapkodva. És tök jó a kilátás, ezért följöttem ide. Most próbálok majd egy jó 10 percet beszélni, hogy azért ne sűrűn kelljen ilyen blog videót csinálnom. Benne van a fejem, ami nem valami szép emberek, bevallom. Nem is ez a lényeg. A csatorna abból áll, hogy vannak gameplayek, vagyok én, és vannak unboxing videók is részben. Most egy iPhone telefonnal veszem föl a videót, és remélem nem jön senki, mert nagyon verem. Ezt csak viccelek. Igen, azért jöttem persze ide fel, mert itt nem sűrű járkálnak az emberek. Ha látnak is lentről, akkor is maximum annyit kérdezik, hogy ez mit csinál oda fönn. De engem nagyon nem érdekel. Baszki, az micsoda? Ezt most veszem észre. Na, a videó azért is itt készül, mert lassan jön az új év. Ez már addigra fölkerül ez a videócska. Jön az új év, és itt fog készülni. Most előre elmondom nektek, hogy mivel hogy este lesz új év, pontban éjfélkor, ugye 2016-ra vált az évszám, és a lényeg az, hogy sötét lesz, nem fogtok semmit látni, a hangomat fogjátok hallani, meg a hülye fejemettán, hogyha azt kamerázom. Na, akkor miről akarok beszélni? Arról, hogy most ittam meg egy energitalt, meg előtte egy másikat, és azelőtt meg egy másikat, amitől már kicsit szarul is érzem magam. Közben megpróbálok úgy benne lenni ebbe a kamerába, ami szépen mutat engem, első lapi kamera, iPhone 4-es. Úgy látszik, hogy videózásra tökéletes az iPhone. Innen látom a nagy bevásárlóközpontot, a hülye napot, ami szerintem tök jó, hogy még fent van, mert így legalább a pofám nem vöröses, hanem sárgás. Aztán, hát igazából erről a blog videó lenne igazából, csak az a probléma, hogy én ebben nem vagyok nagyon jártas. Sok videós nézek, akik csinálnak ilyen videókat. Én azért kicsit, nem azt mondom, hogy félek a kamerától, de nem vagyok benne annyira szimpatikus emberke, de azért kell ez a blog, mert szeretném, hogyha a csatornán lennének nézők, és nem csak ezek a Minecraft függő köcsögök, akik egész nap a gép előtt ülnek, másra csinálnak, mint gépeznek. Már én sem tudok a gép előtt ülni, mert 24 éves vagyok, most rakom le a második szakmámat, és hogy is mondjam, hát ja, régen sokat gépeztem, most is azért részben a gép előtt töltöm a napjaimat. Van, mikor egy nap lesétálok kb. 2-3 kilométert vagy többet, ezt nem számolom, nem tudom mérni se. Itt nem mondom meg, hanyadik kerületben vagyok, ezt majd maradjon későbbre, még nagyon messzi vagyok a csúcstól, vagy a fél sikertől, amit sokszor látok, csak közben a kibaszott izét nézem, hogy igen.
Nem vagyok, teljesen a pofám nincs benne, de azért látható vagyok, meg úgy a testem nagy része is. Ó, de jó innen a vonatot nézni. Közben az a jó, hogy nem fúj annyira szél. Most az erkélyen, megmutatom. Látható egy ilyen erkélyen, már megint hülyességet pofázok. A tetőn, ami a 11. emelet felett van, az a plafon. Lényegében itt vannak ilyen szellőzőrácsok, meg kerítés van így hosszába. Talán azt majd meg is tudom mutatni. Majd úgy mutatom meg, hogy a nappal nem szembe vagyok, mert akkor nem látni semmit. Na de, hát még csak 5 percnél járunk. Szerintem lehet, hogy lesz egy 20 perces ez a videó. Gondolkodtam, hogy azért ne legyen rövid. Addig is hol a francba. Nézem a videósokat, nagyon követtem. Én nem tudok azért dohányozni, meg nem is szeretnék rászokni. Főleg nem most. Megiszom, emberek, a mai nap 4. energitalját, amit elmondok nektek, hogy nem tesz jót a szívnek. Meg az agynak sem, mert nagyon sok vér pumpál, és hát ezzel le kéne szoknom, úgy vagyok vele, de már leszarom. Ezt már kb. Olyan, hát nem hazudok, olyan 18 éves koromtól nyomom. Most vagyok 24-25, és már érzem magam, hogy nem fogok sokáig virasztani. Ami nem is nagy gond. Közben a háttérben látható a határútnak a tornya, szóval így már kitalálhattatok, hogy hol vagyok. Közben egy galambitten repked. Húzzál a picsába? Hú, ez kicsit Bartosos volt. Ismeritek az űrgét. Ezért gondolkodom, hogy hova rakjam már ezt az energitalt, mert olyan mondjuk tartom a kezembe, az kész. Na, hát akkor miről beszéljek, ami amúgy érdekli az embereket? Hát én nagy részben szeretek informatikával dolgozni, foglalkozni. Ez így ilyen hobbi szinten ragadt meg nálam. Azt a rohadt milyen sápat vagyok. És most a napokban is 28-a van, és nem, 29-e van. Hát tudjátok, hogy megnézem, már nem akarok hülyeséget mondani, most az iPhone-t nem fogom mozgatni. Azt mondja, főleg ha látnám is, december 29-e van, emberek. Ez 29-én felkerül ez a videó. Következő alkalommal, amikor ilyen videót csinálok, akkor már rendesen benne lesz a pofám is, mert így le kell kicsit térdepelnem, vagy hát nem térdepelnem, de azért kicsit be kell húznom a lábamat, hogy benne legyek a képbe. Remélem a hangom hallható. Mondjuk iPhone-ról van szó, azok most jövök rá, hogy nagyon jó telefonok, mert lényegében most ebben az évben tanácsoltam a haveromnak, az osztálytársamnak, hogy ne vegyen iPhone-t. Hát legközelebb ne hallgasson rám. Vett volna 55 egy iPhone 5C-t vagy S-t, nem tudom, és lebeszéltem róla, hogy hát ezek nem jók, nem lehet bővíteni, aksi is rossz. Igen, az 5-nél, fontos megjegyezni, az 5-nél tényleg nem jó az aksi, és kamerában is kéne egy kicsit néznem, csak nem tudom, én nem vagyok annyira kamera szimpatikus alkat, hogy vele nézek egyfolytában a kamerába. Kértek egy kicsit? Nagyon finom. Ez a bombának egy újabb itala, ami meggyízű. Persze már volt meggyízű, csak ebben még tettek egy ilyen kiló cukrot még bele, aztán hagyd dögöljön az ember tőle még jobban, ahogy kell. Jaj, de szép idők van, emberek. Na szóval ott tartottam, hogy számítástechnikával foglalkozom, az a hobbim. Az asztalos szakma, ami bútorasztalos, az már megvan nekem. Várjunk pillanat,
3 éve ezelőtt szereztem meg. Most a szárazépítő szakmát teszem le, ami lényegéből abból áll, mielőtt megkérdezni valamelyik hozzászóló, hogy gipszkartonokkal nem foglalkozik. Vannak ezek a szerkezetek, ezek a könnyű szerkezetek, ezek fém szerkezetek, alumínium fém szerkezetek, ezek megvásárolható Obi, Praktiker, minden egyes ilyen áruházba, ezek profilok, amik lehetnek CD, UV, meg stb. Profilok, ezeket nagyon könnyen össze lehet csavarozni, össze lehet állítani, és ezzel könnyen lehet válaszfalakat, előtétfalakat, aki nem tudja, az nézzen utána a kibaszott Google-ben, mert nem fogom elmagyarázni az egészet. Most tök jó amúgy, nem nézek hülyének az emberek. Mondjuk lehet a nézők hülyének néznek, de leszarom ezt is. Na. És most csinálom a második szakmámat, ami nekem nagyon nem szimpatikus. Közben köpködök. Nagyon nem szimpatikus, és nem is ebben fogok elhelyezkedni, hanem úgy a bútorasztalos iparban, már amennyire sikerül, mert ugye Magyarországon annyira jól megy az élet egyes embereknek, hogy én attól félek, hogy hiába van meg a szakmán, nem fog sikerülni elhelyezkednem, de erre ráérek aggódni, mert még van 5 hónapom, és ott hagyom azt a szarsulit, avval járok. Aztán mit is mondjak, ami amúgy érdekes. Ja igen, a számítástechnikánál tartottam. Nagyon profin űzöm, mint minden egyes tahnyos kis köcsög emberke, mint a nokedlik is, hogy azt hiszik, hogy értenek hozzá. Közben a tudásuk addig jut el, hogy tudják mi az, hogy számítógép, meg hogy kell bekapcsolni. De az, hogy pontosan fölvázolni, hogy kell összerakni, mi a legcélszerűbb, hogy összerakásnál melyik termékkel, hát összetevővel kezdjük az összerakást. Ugye, most ezt rosszul fogalmaztam meg, de érthető vagyok szerintem. És ott egy galamb. Öngyilkos akar lenni a galamb, emberek. Na jó, nehezebb fogalmazom. Ott tartottam, hogy ez a számítástechnikában nekem ez a hobbim, erről már jó, hogyha tudtok, hogyha bármi gondotok van, és úgy teszitek fel a kérdést, vagy úgy fordultok hozzám, hogy kérlek segíts, vagy segíts kérlek, akkor szívesen segítek ingyen, ezért nem kell semmit felszámolnotok, én segítőkész vagyok, és akkor nem kell minden egyes embernek azon töprengeni, hogy jaj, hogy a tökönbe kell megcsinálni ezt a gépet, elvinni szervizbe, meg így, meg úgy. Nem kell emberek, mert minden egyes ember, aki csöppet is használja az agyát, ez nagyon könnyen bele tud mindenbe tanulni, és úgy, hogy nem kell hozzá szakértelem, meg a másik, amit akartam mondani, hogy ugye sok ember úgy van az ilyen dolgokkal, hogy mindenkinek van egy hobbija, mindenkinek van egy ilyen kedvence, amihez ragaszkodik, és hogyha abban nagyon belemélyül, akkor már szinte mindent tud róla. Ez nem kell erőfeszítés, hogy az ember megtanulja, amit akar, hanem ez is a hobbijává válik. És akkor már úgy fog menni, mint a karikacsapás. Na, miről beszéljek, ami úgy még izgatja az embereket? Nagyon sok mindent nem tudok most felhozni. Na emberek, közel járunk a 15. perchez. Elmondom nektek, hogy mielőtt valaki belekötne a pofámba, tudom, nem vagyok szép, nem is ez a lényeg. Blogvideót akartam csinálni, ami úgy látszik, hogy fogjuk rá, közepesen sikerült. Bár lehetnék kicsit profi, mint a Herbie kocsi. Ezt azért fogalmaztam így, mert van egy ilyen videós, és már tudjátok, hogy kiről van szó. Ő profi szinten űzi ezt. Én nem leszek ilyen, sajnos.
bárcsak lehetnék. Szerintem nagyon szimpatikus emberke, mindenkinek tetszik. Ja, jó, erről ennyit. Még pofázom kell egy nagyon picit, hogy tényleg ne kelljen sűrű csinálnom ilyen blog videót, bár emberek, megmondom nektek, hogy most, hogy ide feljöttem, tök jól érzem magam itten nagyban, mert süt a nap, közepes szélerősség van, és látok mindent. Várjatok, megfordulok, megnézem, hogy ott mi van. Ja, hatalmas nagy erdő van, mármint nem úgy erdő, hanem van ott, ahol a 3-as metró közlekedik, ottan van egy ilyen erdős terület, meg panelházak vannak össze-vissza. Most már ezt is tudom. Ha az ember sokat beszél, sose fogy el az itala. Bárcsak a kocsmában is így lenne, mi? Sokat beszélsz, ezt mégis kéred már a 5. perc után a második korsósört, vagy a 10. perc, ki hogy issza. Na, most ide leléptem, már benne van a pofám is. Töké. Na még akkor egy 4 perc, emberek. 4 perc, aztán szinte már majdnem mindent megtudtatok rólam, amit kell. Most ez az iPhone, ez eléggé szépen vesz nekem, ez most vettem valamelyik nap, emberek 14 000 forintért, iPhone 4 sima, amerikai szabványú, ezt úgy kell érteni, hogy nem lehet belerakni magyar kártyát, csak külföldi kártyát fogad el, de még így is egy hátrányban van a telefon, mert ez be kell építeni. Hülye energia. A telefonba a SIM kártyát, amit nem lehet házilag megcsinálni, csak ha az ember különleges szerszámmal rendelkezik, amivel nem rendelkezik még a kínaiak sem, mert az iPhone az nem egy kínai cég, vagy vállalat, teljesen mindegy, és nekik van olyan pici ilyen szerszámuk, amivel ki lehet csavarozni alul a 2 csavart, és ahogy kicsavarozták, úgy fel tudják nyitni, és bele tudják helyezni a SIM kártyát. De mivel, ahogy mondtam, hogy amerikai szabványú külföldről lett behozva, ezért nem lehet belerakni magyar kártyát. Aztán nem, hiába rakom bele a Pannon, T-Mobile, meg akármilyen szolgáltatótól, itt nem fog kapcsolódni semmelyik szolgáltatóhoz. Na, hát iPhone-t letisztáztam. Igen, ott tartottam, hogy így nagyon jól jártam, hogy 14 000-es szereztem egy olyan iPhone-t, aminek semmi baja nincsen. És azért vettem, hogy tudjak így egy kicsit kamerázgatni,